Sziasztok! Gyertek, lessük meg a srácokat, hogy most éppen mivel foglalkoznak. Gabó, te mit csinálsz? Szeretném feltenni a konzolját, aztán rávágjuk a gúnylapot. A karbonlapra, a borításnak vissza a felemére. Ja, most tetted fel a hálót. Igen, jó. Itt van LP Racingtől is a főszerelő úr. Hál' Istennek eljött ő is. Boldikám, most mondasz pár szót? Most mit csináltok különben? Mai napon mi a feladat? Üzemanyagra szállítottam. Ja, látom már, ez egy üzemanyag megszabályzó. Tibi mester éppen kitalálja, hogy merre menjen a benzinünk. Egy olyan legót terített ki ide, hogy itt csak ő igazodik el ezeken a fittingeken körülbelül. Szerintem. Gabó már föltette a kompresszort, komputeres csapat is kicirkumveniálta a immót, és haladnak a fiúk, hál' Istennek. Na, sziasztok, majd jelentkezünk.